kokózott. Mondjuk. Mulholland. Júj, most egy valami nagyon rossz videóból az is egy végigjátszást csinált, most abból idézek, hogy és a szar Barbie autóból kell elérni azt a sportot. Várjatok? Oké. Igen, szóval Barbie autó. És igen, ott is a végigjátszásban is itt kezdett el laggolni. De nagyon. Szóval ha a lag nincs, akkor megölöm. Nagy poppát és rohadjuk meg nagy poppa. Oh. Jó, most inkább nem demonstrálom, hogy mi volt akkor, mert egy csúnya beszédről szeretnék leszokni. Igen, itt volt. Pont itt. Ez a rohadt lag, de annyira idegesítő. Ez nem is olyan, hogy folyamatosan, csak néha. Ez nehogy itt mellettem robbanjon. Ne már! Oké. Van még életem. Több lag nem lesz, és amint kimondom laggol. Jó, bocsánat, ezt most vágnom kell, muszáj. Mellesleg kikapcsoltam a felvételt, és rögtön meg tudtam semmisíteni. És arrébb is megyek, mert veszélyes. Ennyi. You have taken back McDuck's Mansion. Mellesleg itt nem mentsetek, mert nem tudtok kosarazni, elvileg ez még mindig benne van a játékban, ez a hiba. Jó, viszont én köszöntöm a figyelmeteket, ez most elég hosszú rész lett. Nem tudok, még sziasztok! Sziasztok, Cupid vagyok, és ez itt a GTA San Andreas 47. része. Vertical Bird. Oké, megy a felvétel, a hang. Bocsánat, ezt mindig meg kell néznem, hogy megnyugodjak, mert nagyon nem úgy tűnik. Veszi a hangot, úgyhogy nem fogok parázni legfeljebb. Aj, Isten, verje meg ezt a rohadt időt. Nem elég, hogy bugos, még a laggosít is amúgy. Nem beszélve arról, hogy a hangok így bebuggolnak a viharban, és ilyenkor nem hallatszódnak. És természetesen viharban az FPS szám is megviselt egy picit, szóval így konkrétan nagyon fog laggolni, amíg a viharban tartózkodok. Hát a víz alatt se jobb, de na jó, itt vagyok. Na, nézzük. Úgy kéne csak, hogy hogy itt kiugrok szépen. Ne vegyenek annyira észre. Így valahogy már jobb, így mellesleg, úgyhogy így már nincsen baj. GTA 4-et még akárhányszor kérdezitek meg, úgyse fogom tudni végigvinni a lag miatt, úgyhogy ne is kérjétek, mert semmi értelme igazából. Mert én ki fogom játszani, hogyha lesz rá... Anyád! Természetesen nem lehet kilőni a riasztót, mint a Return to Castle Wolfensteinben mondjuk. De igen, most ezt kell hallgatnunk. Meg leszel ölködve, hol vagy. Ennyit rólad. Na, figyeljetek. El kell lopnunk egy vadászrepülőt. Full alert van a hajón, az összes tengerészgyalogos, mindenki engem keres. Egy Splunk megnyugtat. Mindig. Splunk. Csak természetes ízek a citrom erejével. Már $1 megkaphatja az összes utcai automatában. Splunk. Frissesség. Minőség. Jó, ez nem tudom mi volt. Robbantani nem ajánlom, hogy robbantsatok, mert lehet, hogy eltaláljátok a vidrákat. Kicsit összetéveztem vidrával, de nem éppen egy a hordereje. És én nem akarok itt most nagyon üldözést, nagyon cucc. Oké. A rohadt életbe. És így mégis hogy?
Ezt így hogy képzeled te mocskos játék mellesleg? Hogy így alapból, mikor elindulok, már 3 belém lő, de nem baj. Isten, vissza akartam menni. Jó, szóval meg fognak semmisíteni, hanem... Ne, az... Nem, hogy visszatenne az elejére. Nem, kezdjed előről. Úgy a rohadt anyád. Szemét. Na jó. Hát akkor ugorjunk neki még egyszer. Annyira nem szeretem az ilyeneket, amikor elvesztetted a küldetést, tessék, nesze 500 kilométerre menj vissza, aztán kezd előről a küldetést. De ez GTA 4-ben is egy rémálom amúgy. Igazából ott is csak azzal van főként a baj, amikor főleg az utolsó küldetéssel volt a legnagyobb bajom. Hogy ott jó a küldetés meg minden, de hogyha mit tudom én, nekimész valaminek a motorral, akkor vége. Kezdhetsz megint kövöldözni, persze lőszert azt még azt nem kapod vissza meg semmi, hanem előről kell kezdened azt is. Ha meg betöltöd a mentést, akkor meg a legelejéről kell kezdeni, mert azért elmenti egy helyen a... Mi a nevénél? Az autózás után. A San Franciscót olvastam, hogy San Fierro. Nem nagy tévedés. Gyorsan. Nem jött össze. Valahol a szemlövegtornyokat kéne deaktiválni. Ja, mert az... Jaj, az... Nyaktájon lövöm egy pisztollyal. Nem vagyok orvos, meg semmi, de szerintem ez egy halálos lövés. Ja, el kellett volna jönni, hatástalanítani őket. Nem baj. De amúgy... ha gerincébe lövök, akkor szerintem... Akkor azért valószínű, hogy kedves barátunk nem fog utána még rám lőni. Nem biztos, hogy meghal rögtön, bár valószínű, hogy meghal. De szerintem lövöldözni nem fog. Nagyon kemény vagyok én tanktompítós kis James Bond utánzatos vacakommal. Na nézzük. A szemlövegtornyokat hatástalanítottam még egyszer. És ezt a space gomb lenyomásával tudjátok előhozni amúgy, ezt a célzást. És na, ja, mert nem a space-t kéne nyomni. És így nem fognak üldözni. Lehet, hogy most egy se fog üldözni, és ez így egy picit